Sziasztok pergetők, üdvözöllek titeket újra a csatornán. Ez nem az a március, amit szerettünk volna. Hideg van, új a szél, viszont nem akartam már bent készíteni nektek a videót. Amennyiben foglalkoztat téged pergetőként, azért mindig egy kicsit mocorgott nekem is a fejemben, milyen lehet ez a legyezés. Belevágtam, rendeltem egy adag eszközt hozzá. Én arra gondoltam, hogy most ebbe a videóba együtt megnézhetnénk, hogy mi az, ami jött. Amennyiben a szél vagy a fény esetleg egy kicsit rossz lesz, azért elnézéseteket kérem, de nem akartam már benti videót készíteni, hiszen itt a tavasz. Úgyhogy nézzük és vágjunk is bele, hogy miért. Rendeltem egy botot, egy nyorsot, egy ilyen komplett szettet, úgyhogy a fóliát már leszettem róla, de nézzük meg, hogy mi is van a csomagolásban. És mindenek előtt szeretném elmondani, hogy nem értek a legyezéshez, úgyhogy ha zöldséget mondok, akkor nézzétek el nekem, mert nagyon kezdő vagyok benne, jó? Nézzük akkor együtt. Egész korrekt csomagolásba jött, a fólia, azt látjátok, meg van bontva, úgyhogy meg fogom mutatni pontosan, mit rendeltem a Max Catch-nek a hivatalos oldaláról. Ez egy teljesen, én azt gondolom, kezdő szett, egy-két kezdő aprósággal. Meglátjuk, hogy mit rejtettek a dobozba. Úgyhogy váljunk is bele. Azt mondja, ezt félreteszem egy kicsit. Előveszem ezt a dobozt, közelebb húzom azt a másik dobozkát, ami kvázi asztal. Úgyhogy meg is nyitjuk ezt a történetet. Hát jobban örültem volna, hogyha nem fúj a szél, de hogyha a hanggal gond van, akkor elnézéseteket kérem. Na nézzük csak. Szóval vannak itt azért apróságok, finomságok. Ezt például nem tudom mi, ezt tudja, nem rendeltem meg. Nézzünk is bele. Ugye ez egy melltáska. Ez egy melltáska, amiben mindenféle, egy darab nagy zsebbel. Egész jól van benne hely. Akasztók, különböző fülek. Ugye egy kis workstation. Picit azért van benne egy-két szál, de lehet legyeket tenni. Hát, ez egy ilyen kisebb táska. Majd a végén megmutatom közelebbről is. Szóval volt benne egyszer egy ilyen, ezt nem rendeltem, ezt tudja, hogy ajándék. Még elől is van neki zsebe. Na, ez teljesen jó. Mindjárt megnézzük közelebbről. És akkor raktak bele még egyet. Na most azért ezt tudni kell, hogy én a kínai új év, pontosan nem tudom, hogy mikor van, én akkor rendeltem, és ugye ki volt írva a Max Catch-nél, hogy emiatt csúszni fognak, hát itt most be fogom vágni, hogy körülbelül mennyi napot vártam erre a csomagra, nem keveset, meg a futárcéggel is azért volt egy kis nehézség, de gondolom azért rakták bele ezeket. Fogalmam sincs ezeknek mi az értéke, ez ugyanaz a kis táska, hát tök jó, hogy van kettő. Pillanatra azt hittem, hogy a mellénnek az ilyen mellzsebei, azt mondja, küldtek ajándékba egy ilyen sapkát, egészen tisztességesen meg van varva. Tök jó pofa rajta ez a grafika is. Na jó van, akkor van egy ilyen is. És akkor most lehet nézni. Én azt mondom, hogy a következő, ez legyen ehhez az orsó. Ez a Max Catch Avid orsója. Na most én már annyit megtettem. Ugye itt lehet látni, ez a 3-as, 4-eshez való. Hogy én ezeket előkészítettem olyan szempontból, hogy az orsóz egy ilyen kisebb szütyőben jött. Ugye a tok az máshogy nézett ki még akkor, amikor a rendelésem volt, de nem bánom, mindegy, igazándiból ez a legkevesebb. És ugye, hát így néz ki az orsó. Állítható fékje van neki. Én azt mondom, hogy egészen tisztességes ezért a pénzért. Ugye ez a Max Catch-nek a Weight Forward zsinórja. VF4-es floating zsinór, meg egy nagyon pici kis backing, de erre még vissza fogok térni a zsinóroknál, meg azért össze fogjuk rakni a botot, hogy mégiscsak hogy néz ki ez a történet. Azt mondja a szütyő. Azt mondja, egy darab dobozt rendeltem, most ehelyett kaptam kettőt, amit cseppet sem bánok. Most ez ne tévesszen meg senkit, hogy vannak benne cuccok, úgyhogy ennek külön története van. Ezek elméletileg vízálló dobozok. Egész jó patenttal,
tök jó, be lehet rögzíteni a dolgokat. Én ezeket a nymfákat egyébként egy srác készítette nekem, majd elmondja, hogy a leírásból leteltem a nevét, vagy esetleg nem. Én azt mondom, egyébként tök jó kinéző nymfákat, meg mindenféle, lehet, hogy nem is nymfák, de különböző csalikat kaptam tőle. Én azt gondolom, hogy ezek száraz legyek, meg talán streamer is van benne, de lehet, hogy a másik dobozba tettem bele, úgyhogy van egy ilyen kis dobozom. Van még egy nagyobb. Most valamelyik a kettő közül ajándék. Nem tudom, hogy melyik. Ugye ez a másik doboz, ez egy kicsit nagyobb. Ezeket szintén egy másik srác is küldött nekem, ilyen polibogarakat. Azt mondta, hogy neki ezek eredményesek. Látjátok, a dobozt egyébként elég masszívan csatlakozik, van egy ilyen toldás is benne, hogy ne tudjon belemenni nedvesség. Ezek a streamerek, amiket kaptam, ha jól mondom, vagy Woolybugger, meg nem mondom, tényleg kezdő vagyok. Még egyszer se kötöttem fel őket. Úgyhogy van még egy doboz. Egy kis zacskó. Azt mondja, küldtek 2 darab kesztyűt. Ezek téli kesztyűk. Én ezeket nem rendeltem meg, tehát ez is ajándék, teljesen korrektül becsomagolva. És éppen semmilyen márkajelzés nincsen rajta, de hozzáteszem, hogy jaha, két új szabad. Én azt mondom nektek, hogy ez pont az én kezemre jó. Jaj, de jó kis kesztyű ez. Jó, hát a varrás az nem mindenhol töké, de azt mondom nektek, hogy ez egy marha jó kesztyű. Jobb, mint amit vettem magamnak télire. Úgyhogy most már ezzel sincsen gondom. Neoprén anyagból lehet. Szaga az gyári. Nagyon jó kis kesztyűt küldtek. És ezért ugye, és hozzáteszem, hogy a sapkáért, sem a 2 táskáért, sem a 2 kesztyűért semmilyen pénzt nem adtam. Ugye bevágtam a rendelésről szóló igazolást, a rendelésnek a képernyőképét természetesen. Az árakról egyébként ott a honlapon tudtak tájékozódni, ők nem promotálnak engem, meg ilyesmi. Teljesen saját pénzemből rendeltem ezt a történetet, hogy meg tudjam nektek mutatni. Úgyhogy 2 pár kesztyűt is kaptam. Aztán van egy Flyline backing. Legyező orsokra is kell, hát kvázi alátét zsinór. Ez egy ilyen, hát nem is tudom mihez hasonlítani. Mint a fonott zsinór meg a vékony kötél között, azért annyira nem merev, mint a fonott. Hát érdekes. Hát ebből küldtek 100 yard, 91 métert, 9 kilós szakítószilárdságú. Nem mondom el kétszer, hogy én ezt először az egészet föltettem erre az orsóra. Nem kellett volna, mert sokkal kevesebb elég, úgyhogy aranyos volt ezt így 3-szor visszafejteni ahhoz, hogy megtaláljam a megfelelő mennyiséget, de hát minden kezdet nehéz, nincs ezzel gond. Tisztában voltam vele, hogy fogok bénázni egy kicsikét, és akkor van hozzá egy ilyen, hát elvileg ezen kellett volna, hogy legyen a legyező zsinór. Most ehhez képest egy nylon tasakban volt, és hát ahogyan leszettem a nylon tasakot, biztos nem jól szedtem le, össze is gabajodott, úgyhogy na mindegy. Nem volt egyszerű, kiventem a rétre, kiteregettem az egész zsinort, aztán visszafejtettem. Azt mondja, kaptam 3 darab előkét, most 4x, 5x, 6x-ról volt szó, ez mind 6x, mindegy, igazándiból örülök neki, hogy legalább ezzel el tudok indulni. Szakító szilárdsága 1,2 kg, hát itt azért, hogyha szűk pályán valami komolyabb domolykó nekem jön, az már érdekes lesz. És akkor nézzük csak, itt van egy aprócska doboz. Megint esek szét teljesen, mert az a baj, hogy a szélnek olyan irányú van, hogy el kellett állnom az autó mögé. Azért, hogy a mikrofonból lehessen valamit hallani, hát ez egy apró kis nimfa. Én nem tudom, hogy ennek így kell leállnia, vagy nem. Mindegy, örülünk neki, hogy erre is figyelmesek voltak, kedvesek voltak, hogy küldtek egy ilyet is. Azt mondja, ez viszont már a rendelésben van benne, ez egy sima, görbített orrú olló. Én azt mondom, elég korrekt minőségű. Aztán borul minden. Azt mondja, itt most már csak ez a kicsi van, hát ez nem tudom, jól mondom-e, hogy Amadu. Ez egy legjobb tudásom szerint egy bizonyos
gombafaj, ami arra jó, hogy leszárítsad vele a legyeket, ugyanis ha sokat használod a száraz legyet, akkor vizes lesz, és ezzel le tudod szárítani, és akkor nem kellenek ilyen mindenféle kemikáliák és szárító porok, amikbe belerakod, hanem ez egy teljesen természetes anyag. Aztán van egy csipesz, ami ugye zsinórvágó, előkevágó. Ennek a tetején van egy úgynevezett nail nuthoz használt eszköz, ami arra jó, hogy azt a kötést, amikor már nincsen hurok a legyező zsinórod végén, mint ahogy már nekem nincs, mert ugye a rossz dobások miatt sikerült elcsattintani, akkor vissza tudod helyezni rá megfelelő módon az előkédet. Ez is egyébként teljesen jó minőségű. Azt mondja, a következő 2 tétel, azok ilyen új védők. Hát nem tudom, hogy mennyire szükségesek, mennyire nem. Tetszett, megvettem, fel kell húzni az ujjadra, ki se bontottam még, és akkor ahogyan fogod a zsinort, annyira elvileg nem tudja bántani az ujjadat, de szerintem amúgy nem bántja, max, hogyha egész nap dobálod. Na és akkor ez tipet. 6X-es, szintén az az 1,2 kg történet, mint ami az előkék vonatkozásában is már megjelent. Azt mondja, van egy előke kiegyenesítő. Szerintem ez amúgy zsinórtisztítónak is jó. De majd a nálam okosabbak megmondják. Ez ugye azért van, hogy ki tudja egyenesíteni. Ne legyen olyan az előkéd, mint a telefonzsinór. Szépen márkajelzéssel. Aztán ami még jött, az nem más, mint egy zinger. Ezt fel tudod csatlakoztatni a táskádra, rajta van mondjuk a csipesz, és akkor szépen gyönyörűen tudsz vele dolgozni. Anélkül, hogy aggódnod kéne, hogy hova esik le, mert ez visszahúzza saját magát. Egyébként egész jó ereje van, mert jó megcsapta az ujjamat. Szóval ez is van. Illetőleg még amit kértem pluszban, az nem más, mint egy mágneses merítőháló tartó, amit ugye elméletileg ezt, hogyha a hátadon van, és rá van kötve a merítőszek, akkor csak meríted a halat, nem foglalkozol vele, és amikor visszateszed a hátad mögé, akkor így összecsattan az egész. Elég erős anyagból van egyébként, meg a mágnes is elég erős. Úgyhogy nincs ezzel gond. A bot az így néz ki, ilyen csomagolásban jött. Ettől megszabadítom. Standard vápántos történet. Max Catch Performance Nymph 10 number 4 szek. Ugye gyártó, hát ez a típus név talán, 10 láb hosszú, az meg nem mondom, de hoztam centit, hogy mennyi. Interneten megnézve úgyis gyorsan át lehet váltani. Ez egy 4-es súlyosztályba tartozó, 4 részből álló legyezőbot, majdnem azt mondtam, hogy pergetőbot. Az egyébként elég masszív a tok, amiben jött. A szállítási nagysága az meg fogom mérni nektek, és akkor ide rakom a lap aljára. Cipzára nyílik. Ó, még itt is szivacsos. Jó van, figyelnek ezek a fiúk. A vászontok. A teljes összerakást azt majd picit átszerveződök innen, és akkor úgy lesz, viszont nyílt tagot azt meg akarom nektek mutatni. Standard vászontokról beszélgetünk. A legalsó tagot hadd gyere ide, hadd mutassalak meg. Egész jó kis kék színben van. Ugye itt is írja az adatokat. Ezen a tagon még gyűrű nincs, de hát itt a szél ellenére megpróbálom összerakni, és akkor így csak zsinórral dobni egyet-kettőt már amennyire tudok. Szerintem még azért nekem ez nagyon az eleje. De megnézzük ezt is, meg a táskát is. Most tehát ez a táska, amit küldtek, ez nagyjából így néz ki. Kicsit leöltöztem, hogy lássátok. Hát nincs meleg, megmondom őszintén. Na, de ezt a táskát egyébként itt ilyen oldalt, ilyen csatokkal tudod magadhoz illeszteni. A hátulja nyakánál párnázott szintén. És gondolom én, ahogyan valami történés van, vagy csalizni akarsz, vagy cserélni, kinyitod, rendezed, megkötöd, ugye a fülekhez tudsz különböző kiegészítőket csatlakoztatni. Hátul, mint mutattam, egész jó kis hely van. A 2 doboz gyorsan beledobom, hogy nagyjából lássátok. Egy doboz. Még egy doboz.
És ezzel a két dobozzal egyébként már tele is van ez a táska. De még az elejében ugye tudsz tenni, hogyha nem akarsz mindenhol legyet tenni, akkor tudsz oda is tenni különböző cuccokat, meg hát ugye kívülre akasztani. Eléggé tuti táska. Szerintem. Főleg úgy, hogy ingyen volt. Ugye nem egy rossz táska ez, én azt mondom. Teljesen korrekt kezdésnek, szerintem tökéletesen megfelel, főleg úgy, hogy ajándékba küldték és teljesen ingyen volt. Úgyhogy nézzük meg a botot, hogy hogyan teljesít, megpróbálok egy-két ilyen lassított felvételt csinálni. Fúj a szél, úgyhogy nem lesznek szépek a dobások, a technikám meg pláne nem szép, de csak azért, hogy lássátok, hogy nagyjából hogyan működik a bot, meg hogyan lehet vele dobni ezzel a zsinórral, bár lehet, hogy aki ért hozzá, azt fogja mondani, hogy még egyel erősebb súlyosztású zsinór is ráférne. Nem tudom, megnézzük, elmegyek egy kicsit oda, ahol nem fúj a szél, és akkor megpróbálom nektek megmutatni. Ha már eddig megnézted ezt a videót, akkor annyit tegyél meg, légy szíves, hogy követel az oldalt, feliratkozol, és ezzel megmutatod nekem azt, hogy szeretném még ilyen és hasonló jellegű tartalmakat látni. Közeljövőben lesznek még hasonló kibontós és tesztelős videók, illetőleg létrehoztam egy Patreon oldalt, ennek az elérhetősége szintén lent van, hogyha akarsz támogatni, akkor én azt megköszönöm. Egészen napról 500, illetőleg 1000 forintos összeggel is tudsz támogatni. Ha meghívnál egy kávéra, én azt megköszönöm, és különböző ilyen eszközökre fogom fordítani, például magasabb állvány, hogy jobb videókat tudjak nektek csinálni, úgyhogy nézzük meg még egyszer ezt a botot gyorsan. Ha találkozok valakivel, aki ügyesebb minden, akkor majd megmondja, hogy ez milyen bot. Jó vagy rossz? A gyári 110 g-hoz képest 111 g. Az Orsónak azt hiszem 140 g, de ide rakom a képet. Egyébként nem nehéz, viszont ezt mindjárt megmérjük, hogy mennyi is ez a 10 láb. Ezt szerintem eléggé hosszú botot választottam, de úgy voltam vele, ezzel fog tudni nagyot dobni, de szerintem ez sem igaz most már így belegondolva. Az illesztés az úgy működik, hogy van egy pont itt, illetőleg a boton is, nem tudom mennyire látszódik, és ezt a két pöttyöt kell összeilleszteni. Fordítva raktam rá az orsót. Köszönöm nektek, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy egy kicsit kedvet kaptatok ti is ahhoz, hogy kipróbáljátok ezt a rendkívül jó módszert. Igaz, hogy nem pergetés alá tartozik, de ugyanúgy műcsorikkal horgászunk, és én azt gondolom, hogy az igazán nagy és tapasztalt öreg domolykókat, azokat így lehet megfogni. Az nem biztos, hogy már a dupla nullás körforgóra oda fog nyúlni. Úgyhogy hát bízom benne, hogy kedvet kaptatok hozzá, hogyha kérdésetek vagy javaslatotok van, mert ugye teljesen kezdő vagyok, akkor írjatok. Nézzünk még egy pár dobást, ha már itt vagyok, akkor gyakorlok egy kicsit. Találkozunk nem sokára, a következő videóban a csónakokról fogok beszélni, hogy ilyen nem gumi, már a rendes csónakokról, amik kemény anyagból vannak, hogy mivel találkoztam, milyen problémák jöttek elő, és a sólyahelyekkel kapcsolatosan mi az, amit tapasztaltam, úgyhogy gyertek és gyakoroljunk még egy kicsit.